vérén megváltott. Hallgass meg, ha bűnbánattal hozzád kiáltott. Vigaszoddal tér kegyesen beteg szívemhez. Hozzád térő gyermekednek Atyám kegyelmet. Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi Atyánktól, és az ő egyszülött Fiától, a mi Urunk Jézus Krisztustól, a Szentlélek közösségében. Amen. Fennállva dicsérjük Istenünket, a 419-es ének első versét énekeljük. A 419-es énekünk első verse így kezdődik: Ó Sion, ébredj, töltsd be küldetésed! Sion, ébredj, töltsd be küldetésed, mondd a világnak, hajnalod közel, mert nem hagysz ki népeket teremtett. Semmiben bűnben vesz milyen, légy örömmondó, békeköve, hirdesd a szabadító elkövetett. Helyünket elfoglalva, folytassuk a 419-es énekünket a második verstől végig. Lásd millióknak lelke megkötözve. Lásd millióknak lelke megkötözve, nyábláncként hordoz sötét bűnöket. Nincs bajja, megváltón kegyezte, igaznak illet, kutya lett nekem. Ég örömmondó, békekövet, hirdesd a szabadító elközelgetett. Minden népnek elveszett jó helyét, mit tett a pásztor, csuda szerelem. Földig hajolt a kárhozott világért, meghalt a lont, hogy élhess odafenn. Légy örömmondó, békekövet, hirdesd a szabadító elközelgetett.
fiaidból, akik nem hiába élvezik kincset, hirdessék szavam. Önts lelked értük, győzelmes imába, mindent nyitottál, Krisztus vissza. Így örömmondó, béke követ, hirdesd a szabadító elközelgetet. Ő visszajön, Sion előtt, mint véled, felfedi titkát minden szív elé. Elnéklekért se érjen vágya téged, hogy te miattad nem látta meg őt. Légy örömmondó, béke követ, hirdesd a szabadító elközelgetet. Imádkozzunk! Urunk, olyan csodálatos az, hogy ma is hívsz és vársz bennünket, mint mennyei Atya az ő gyermekeit, mert még nincs kész a mi életünk. De olyan jó, hogy ma is munkába akarsz állni a mi életünkben, folytatni akarod a megkezdett jót, hogy a te napodra, amikor eléd kell állni, addigra készen legyünk. Hát munkálkodj most is a szívünkbe, Urunk, akiket ide hívtál, akik vágytunk hozzá, akik találkozni akarunk veled, és ott, hogy meghalljuk, megértsük az igédet, és az életünkön látszon az, hogy mi neked akarunk engedelmeskedni, hogy te hozzá tartozunk. Nem olyan szolgáid akarunk lenni, akitől hiába várod azt a megígért részt, amit oda kell neked szánjunk, hanem akik örömmel szolgálunk neked. Hát taníts, nevelj, szólj hozzánk, Urunk, várjuk a te igédet, vágyunk a te jelenlétedre. Amen. Isten szent igéje, amelyet olvasok és hirdetek, meg van írva Mózes első könyve 42. részének 7. versében eképpen. Amint József meglátta bátyjait, azonnal megismerte őket, de ő nem ismertette meg magát, és keményen beszélt velük, megkérdezte őket, honnan jöttetek. Ők így feleltek, Kánaán földjéről jöttünk élelmet vásárolni. Amen. Foglaljunk helyet, testvérek. Olyan drága, gazdag, testvérek, Istennek az igéje, még azok a történetek is, amiket sokszor olvastunk már, olyan fontos a lélek kardját úgy forgatni, hogy egyre többet odaszánni az Istennek, és igyekezni egyre többet együtt látni, és olyan jó, hogy az Isten igéje az nem olyan, mint egy könyv, amit egyszer kiolvastunk, és akkor már mindent tudok belőle, hanem újra és újra tud az Isten drága üzeneteket adni az övének. Én is most így ezt egy kis, mint Istennek az iskoláját a József életébe, a József testvéreinek az életébe, az apukájuknak az életébe. Így hozott elém az Isten egy drága üzenetet, és azt szeretném nektek átadni, amit felolvastam, az igeversesek az elinduló pont, és még sok mindent úgy mellé fogunk rakni, de a történetet jól ismerjük, és az Isten tanítását hadd lássuk meg benne, amikor az Isten nevelni akar, egy olyan tanító, szerető, nevelő úr, aki foglalkozik az ő gyermekeivel, ha kell, akkor nagy szeretetével, áldásával jön hozzánk, ezt sokszor olyan természetesnek vesszük. Én nagyon szeretem a bizonyságtételeket, sokat hallottam már, de a sokból csak egy volt olyan, aki azt mondta, hogy én annyi jót éltem át az Istennel, annyi áldás, olyan csodái voltak az életemben, hogy azt mondtam, hogy lennie kell Istennek, és hogyha van, akkor én meg akarom ismerni, és oda akarom szánni magamat, hogy én teljes szívvel őt akarom követni.
De a legtöbb ember nem így kezdi keresni az Istent. A fenyítéseken, a nehézségeken, a bajokon, a betegségben, a gyászból kezdik keresni, hogy a mélységből kiáltok, Uram, hogyha vagy, akkor segíts, és hajolj le hozzám, és könyörülj rajtam. Sokszor nem vesszük észre, hogy Istennek a jósága is megtérésre akar ösztönözni bennünket, és érdekes a József útja, érdekes a családnak az útja, amelyiken formálja őket az Isten. Vannak benne nehézségek, ez nem büntetés, hanem nevelés. És az Isten büntetése, 10 parancsolat bármelyik megszegésére, az halál. Vagy amikor a gyermek is rossz, akkor nem az a cél, hogy elpusztítsuk, nem az, hogy olyan legalább akkora pofont adjunk neki, amit megérdemel azért, amit elkövetett, hanem fenyítés van, nevelés van azért, mert nem akarom, hogy olyan maradj, amilyen most vagy. Nem szeretném, hogy ebbe az állapotban maradj. És olyan érdekes, hogy a gyereket lehet és kell nevelni, ránk bízta az Isten. Azt mondja, olyanok a gyermekek, mint egy nyílvessző. Valamerre irányítani kell, meg kell feszíteni az íjat, irányítani kell, ki kell lőni őket, hogy abba az irányba haladjanak, és annak megvan az ideje. Az egyik barátom mondta egyszer, hogy évekig próbálgatta nevelni a feleségét, hogy ne olyan legyen már, amilyennek ő eltervezte, hogy olyannál formáljon. Azt mondja, hogy rá kellett jönni, hogy a felnőttek már felnőtt, azért nem tudja az egyik ember nevelni a másikat. Azt csak az Isten tudja formálni, és akkor elkezdte, hogy Istenem formáld őt is, meg engem is, mert én nem tudom. És olyan jó ezt látni, de az Isten tud az ő gyermekeivel is mit kezdeni. Tud bennünket is a kezébe venni, nem összetörni akar, nem elpusztítani akar, nem azt adja, amit érdemlünk az ő büntetését, hanem úgy akar nevelni, hogy mi ne olyanok maradjunk, mint voltunk. Minden Isten tisztelet erre egy lehetőség, tudjátok, amikor szól. Hogy el lehet menni másképpen, mint hogy odaérkeztem, megértek belőle valamit, rájövök, hogy az nekem szól, hogy az én életembe kell ott valamin változtatni, és úgy indulok tovább, hogy az Úr akar vezetni. És a mi kezünkbe is ad lehetőséget, hogy neveljük a mi gyermekeinket, a mi ránk bízottakat, és ő is akarja nevelni az övéit. Néha úgy olyan keményen, úgy odaszól egy igével. Az ember úgy majdnem összeroppan alatta, úgy fáj, úgy nehéz, hogy meglátom az Istennek az akaratát, vagy éppen a bűnömet, amiben rossz úton járok. De azt se azért csinálja, hogy összetörjön, hanem hogy formálódjon az életünk, nevelni akar, nem mindig értjük. Mondhatná József, hogy Uram, kiskoromban olyan gyönyörű álmokat mutattál. Akkor minek a rabszolgaság? Akkor minek a börtön? Akkor minek kellettek ezek a nehézségek? Nem mindig értjük a nevelőeszközöket. Nem mindig úgy, hogy jó, hát ez nagyon kellett, köszönöm Istenem, hogy nem mindig így van. Valamikor utólag megértjük, és akkor hálát adunk érte, hogy Istenem, nem engedtél elvészni, és belenyúltál az életembe, hogy nem csak a testvéreimet kell formálni, meg az apukámat, hanem engem is kézbe kell venni, és végig kell vinni rajta az én életembe az akaratodat, de valamikor megenged Isten, hogy meglássuk, hogy mit is akar az Isten tenni, mit is akar formálni. És olyan jó, a mai életünket, helyzetünket, a minket körülvevő dolgokat, meg helyzetet úgy nézni, hogy Isten valamit ki akar belőle hozni, nem mindig értjük. Hogy miért kell az egyik nehéz helyzet utána a másik, az egyik próba utána a másik, hogy mire akarsz Istenem ezzel kimenni, de jó úgy a József élete utána magunkére is úgy nézni, az Istennek van egy terve, egy jó terve. És oda, mire eljuttad bennünket, addigra az fel akar készíteni, és nem mindig puha selyemkendővel kell törölgetni minket, valamikor keményen kell hozzánk nyúlni, valamikor keményen kell beleszólni a mi életünkbe, de azt akarja véghez. És olyan, hogy az Isten tudja a legöregebbet is még formálni és nevelni, meg a legkisebbhez is érti és tudja, hogyan kell az életünkhöz nyúlni, és így akar mindannyiunkat a kezébe venni. És olyan érdekes, hogy átmegy József egy csodálatos nevelésen, aztán majd rajta keresztül az Isten neveli az ő testvéreit, közben az édesapának is formálja az életét, olyan jó mindezeket látni, hogy tisztogatja azt a családot, rakja rendbe az Isten, hogy azon az úton legyen a lábuk, ami arra vezet, hogy az a nép legyen, ahova megszülethet majd az Úr Jézus. Először a Józsefen kezdődik. Mert úgy láttuk a múltkor, hogy vele is volt baj. Hogy ott volt a kedvenc, a kivételezett, aki a cifraruhában járkál, akitől már, ha meglátták a testvérei, akkor már rossz érzésük volt, aki jött utánuk nézelődni, járkálni, róluk rossz hírt vinni, talán úgy mondta olyan pökhendi módon az álmait is, hogy én ezt álmodtam, meg azt álmodtam, hogy neki is végig kell menni a maga nehéz út, hogy neki is változni kell. És azért kell az a sok mindent átélni, az a sok mindent formálod, úgy tetszik, hogy amikor a fáraó elé állítják, egy nagyon nehéz helyzetbe.
Mert ez érdekes, a fáraó álma az nem olyan, mint a Nabukodonozor álma. Nabukodonozor azt mondja a bölcseinek, úgy fejtsétek meg nekem az álmot, hogy nem árulom el. Azt mondja, király, így nem lehet. Mondd meg, azt majd hasunkra csapunk, azt kitalálunk valamit, vagy jó lesz, vagy nem, de hát így nem lehet. A fáraó elmondja az álmát. A bölcseinek, a tudósainak, a állófejtőinek, a jósainak, minden tudós emberének az országa, de valami olyan helyzet van, ahol nem mernek csak úgy hasra csapva valamit mondani, mert érzik, hogy itt valami különleges hatalom a jövőről akar nekünk mondani valamit, de nem értjük, és nem merjük vállalni a kockázatát, hogy valami butaságot mondjunk, és mindenki hallgat. És akkor előhozzák, hogy tudom, hogy te olyan nagy ember vagy, te tudsz álmokat fejteni, és József megáll lehajtott feje, hogy nem én, hanem az Isten. Már nem cifra ruhába ő akar nagy valaki lenni, már nem dicsekedni akar, hogy nekem milyen álmaim voltak, meg mit gondolt rólam az Isten, nem azt mondja, hogy nem én, az Úr. Egy csodálatos nevelésen megy át, és megtanulta a maga helyét. Akármilyen hatalmat, meg bármi, megtanulta, hogy nem én vagyok az, aki ezt végig. Már lehet, el sem tudta volna képzelni, hogy ez az Isten még egyszer véghez fogja vinni, és látja az Úrnak ott a drága munkáját az életében. Aztán ott van az egész család. Hát nézzük, Jákob a nagy csaló, aki becsapta a saját testvérét, és az apukáját, és az apósát is, aki mindig igyekezett valahogy ügyesen megoldani a helyzetet, aki majd be kell vallja az Istenet, hogy én egy csaló vagyok, és nem tudom most a helyzetemet megoldani, ott vagyok kétségbe esve, és segíts rajtam. De ott vannak a többi fiai, több volt paráznaságban, több volt gyilkosságban benne, sokféle gonoszság volt az életükben, úgy utálták a testvérüket tőle, és meg akartak szabadulni. Tehát egy nehéz népet vesz az Isten a kezébe. Tudják, nem úgy van, hogy kiválassza a legokosabbat, leggazdagabbat, legkönnyebbat, és akkor na majd azt használja. Általában az Isten keres egy nagyon alkalmatlan eszközt, és azt kézbe veszi, és úgy formálja, hogy végül alkalmas legyen a kezébe. És lehet magunkra is így nézni. És nem adta fel. Pál apostolhoz is így nyúl. Az egyik legkeményebb fejű meg szívű valakihez, aki majd a porba fekve előtte vakon fogja kérdezni, hogy mit akarsz, hogy cselekedjen. De el tud az Isten oda jutni, és el tud velünk is oda jutni, meg el tud a mi szeretteinkkel is oda jutni, és így akar nevelni, formálni, tanítani bennünket, és olyan csodálatos, hogy van az Istennek megoldása. Van szidása is, meg feddése is, de van megoldása is az életünkre. Tudjátok, sokszor az a baj, hogy nem ismerjük fel a bajt az életünk. Mi az, ami rossz, mi az, ami bűn, hogy az, ami nem tetszik az Istennek. Ha fel is ismerjük, sokszor szeretjük, meg ragaszkodunk hozzá, mert a bűnnel az a baj, tudjátok, hogy ragad, olyan, mint a légyragacs. Belekerülni bele lehet, csábító, vonz, aztán meg otthagyni meg, ha már akarnám, se tudom. És olyan, hogy pont azért jön az Úr. Azt az állapotban végre meglátom magamat, akkor kihozzon. De azért kell, hogy jöjjön az Úr. Megrendít, hogy biztos olvastátok ma reggel az új szövetségi igét a Márkból, amikor el kell jönni a gazdafiának, a szőlős gazdafiának. Vállalni kell azt az áldozatot, mert nem lehet másképpen ezeket a szőlőműveseket megmenteni. Hogy már Jézus az útja elején mondja ott éjszaka Nikodémusnak, hogy úgy szerette az Isten a világot, hogy az egyszülött fiát oda kellett adni érte, hogy aki hisz, az el ne vessze, hanem annak örök élete legyen. Tehát ez nem volt elég az, hogy mi hiszünk. Az kellett az, hogy az Úr odaadja, és jön az atyának a fia, jön Jézus annak a tudatába, hogy nekem mit kell ezekért elvégezni, hogy minket meg tudjon menteni, és rajtunk könyörülni tudjon. Nem úgy, egy-két prédikációt meghallgatok, vagy megimádkoztam a magamét, és akkor lement az én bűnöm, azért Jézusnak oda kellett szánni magát, hogy könyörüljön rajtunk, és azon is formál, és ebben a folyamatban vagyunk most is benne, ahol József is folytatja a munkát a testvéreinek az életében. Olyan érdekes, amikor nem is számíthat rá. Eltelik egy csomó év, legalább több mint 2 évig van börtönben József, nem tudjuk meddig van Potifár házába, de már túl vagyunk a 7 gazdag esztendőn, meg a második szűk esztendőben vannak már, tehát lassan kb. 15 év is eltelik, közben József már nem úgy öltözik, nem úgy beszél, nem úgy néz ki, formálódik, a testvérei őt már nem ismerik meg, de ő, hogy belépnek, rögtön felismeri őket, és hirtelen ott elkezd azt mondja, nem ismerteti meg magát, hanem úgy elkezdi a tanítást. Először is nagyon alaposan kifogatja őket, kit vagytok, honnan jöttetek, miért jöttetek, éle az apátok, van-e több testvéretek? És olyan érdekesen hallgatja, hogy mondják, hogy hát él még az öreg édesapánk, volt egy testvérünk, aki már elveszett, aki már nincs meg van egy kicsi még otthon, és nálunk éhínség, jöttünk ennivalót venni. És olyan érdekesen
próbát, ilyen nyomást végez József rajtuk, azt mondja, ti kémek vagytok. Azért jöttetek, hogy kikémleljetek, hogy kiraboljátok az országot, és Isten megijednek. Hát ha őket egy idegen ország kémeinek mondják, akkor vége van rögtön az életüknek. És mondják, hogy de mi tisztességes emberek vagy, mi soha nem loptunk, osztunk pénzt, venni akarunk, és börtönbe záratja őket. Aztán van egy kis gondolkodás idő. Aztán azt mondja, hogy jó, a 9 hazamehet, de egy 10. marad a börtönbe, és csak akkor jöhettek vissza, hozzátok a kisöcséteket is. És így kell hazamenni. Közben észreveszek még egy érdekes dolgot, majd egyik útközben észreveszünk, hogy kinyitja a zsákját, hogy enni adjon a jószágnak, akkor ott van benne a pénz. Ott van, kinyitja, mindegyben ott van a pénz. Aztán még egy nagy meglepődés, hát ez micsoda? Mi akar ez lenni? Mi történik a mi életünkben? Hogy került ez oda? Apukának be kell számolni, hát még egy testvért elhagytunk, az ott van börtönbe, csak akkor adják vissza, hogyha visszük a kicsit is. De míg van ennivaló, addig úgy el vannak, és úgy hagyják a testvért a börtönbe, csak elfogy az ennivaló. Jön egy szorítás, hogy néha azt mondja az Isten már, mielőtt bemennek az ígéret földjére, hogy eljön az idő, amikor megsanyargatom a testeteket, amikor üres lesz a gyomrod, akkor kiderül, hogy mi van a szívedbe. És így ürül a gyomor. Néznek egymásra, testvérek, apukám, menni kellene, hát menjetek. Na de csak úgy mehetünk, hogyha visszük az öcsénket. Az apuka meg lázadt, hát már egy fiam elveszett, egyet ott hagytatok börtönbe, még azt akarjátok, hogy ezt is elveszítsem, azt már nem. De megy nagyobb tovább a nyomás. Van feszítve Jákobnak is az élete, meg a testvéreinek is az élete, és olyan érdekes, már még egyet kihagytam, hogy ott a börtönben, már amikor ott vannak 3 napig, akkor azt mondják egymásnak, bizony vétkeztünk testvérünk ellen, akinek láttuk lelki szorongásán, amikor nekünk könyörgött, de nem hallgattunk rá, ezért szakadt ránk a nyomorúság. Ugye Rúben, hogy mondtam nektek, hogy ne bántsátok, mert nem lehet következmények nélkül bűnt elkövetni. Olyan érdekes, hogy a börtönben már elkezd úgy rájuk hatni, hogy addig nem beszéltek róla, addig hallgatták, hogy az apukájuk sírdogál és nem vigasztalták, úgy elnyomta mind magába, hogy jó, hát nem kell ezzel foglalkozni, nem kell erről beszélni, megtörtént, az készen van. Az Isten ezt nem lehet így újat kezdeni. Nem lehet így, és Isten szeret annyira az Isten, hogyha kell, akkor összetörjön azért, hogy aztán újat lehessen építeni belőlünk, hogy ezt színre kell hozni, nem lehet azt mondja, nehogy elvesszetek a takargatott bűnötökkel együtt. És akkor egy napvilágra kerüljön. Most még csak ugye együtt, közösen kiderül, hogy elmondják a maguk szívébe, hogy na igen, ez ott van, ezt szorongattuk, ennek utolér a következménye, ezt amit majd rendezni kell, kezd a nevelés célhoz érni. Már kezdik belátni, hogy van nekünk egy nagy régi bűnünk, és annak van következménye, mi lesz és hogyan tovább. Eddig rejtve volt, és azt mondja, legyen rendezve. Mondd el, tedd meg, amit tudsz. És Istennek ez egy munkamódszer, és amikor megismertem az Urat, olyan öröm volt a szívemben egy jó néhány napig, aztán hozott 3 dolgot elém, amit rendezni kell, és nem hagyott nyugodni, hogy menni kellett bocsánatot kérni, vissza kellett adni a már régen ott levő dolgot, hogy azt mondja, Isten, van, amit rendezni kell. Addig nem lehet tovább menni, addig nem lehet folytatni az utat, még nem tisztultál meg, addig nem lehet a tiszta vizet, az élő vizet oda önteni beléd, hogy vidd, és a többi szomjazón is könyörülj. Aztán érdekes, József így hazaküldi őket, és akkor van ott a szorongattatás. Az Isten, legyetek ott a nyomás alatt, úgy gyötörődjetek, úgy legyen testetek, lelketek, szívetek megsanyargatva, hogy hadd jöjjön elő az a bűn, az a baj, az a nyomorúság, és ott őrlődik a család. Menjünk, ne menjünk, engedjen, ne engedjen, vigyük, mint lesz, hogy lesz. Olyan érdekes megszólalások vannak. Azt mondja Rúben, az én 2 fiamat öld meg, ha nem hozzuk vissza Benjámint. Én vállalom a felelősséget érte. Én odaállok a mi családunkért, és oda szánom el a gyermekeimet, és a magam életét is. Csak hadd menjünk, és hadd rendezzük, hadd hozzunk élelmet. Olyan érdekes, ez már nem az a család, ezek már nem azok a fiúk, akik ránéztek Józsefre, és azt mondták, hogy öljük meg, nincs más ötlet. Aztán megszólal Júda is. Bízd rám, vállalom a felelősséget, ha nem hozom vissza, akkor engem terheljen a bűn és az én családomat, és legyünk vétkesek előtted, és olyan érdekes, odaszánva magukat, felajánlva, helyettes áldozatként úgymond az életüket, családjukat, a József testvérért, a másik nőnek a gyermekéért, a legkisebbért. Olyan érdekes formálódás, ami ott van az életükben, ott van a változás, a felelősségvállalat. Olyan, tudjátok, az Isten
elővesz egy diót, meg egy hozzávaló kalapácsot. Nem egy olyan nagy kalapácsot, amivel betont törnek, hogy egyszerre semmivé váljon, nem egy kis pici óraszelerő műszert, amivel nem lehet igazán mit kezdeni. Egy olyat, amivel pont akkora olyan ütés lehet mérni, hogy a héj az összetörjön, de bele az egybe egészségbe maradjon. És tudja az Isten, milyen kalapácsot kell venni, milyen ütést kell mérni. Csak a héj, a értéktelen, a felhasználás nélküli, csak az törjön össze, csak a rossz az, ami kimenjen az ember életéből, a lényege megmaradjon. És így érdekes nézni néha magunk életének a szorítását, az Isten ütését, hogy tudod, ez csak azért van, a lényegtelen vesszen el, de az értékes maradjon meg. Akkor Pál már 2 hete a viharba van a hajón, mint rab, és már enni sincsen kedvük, akkor szól az Isten nekik, hogy csak a hajó vészel. A lényeg, ezek az élő emberek, kinek hirdetheted az igét, akiket neked adtam ajándékba, azok megmaradnak. Így az Isten folytatja tovább a munkát, és végül Jákobnak is csavarodik a szíve, formálódik a lelke, azt mondja, az öcséteket is vigyétek, keljetek föl és menjetek vissza a férfihoz, a mindenható Isten pedig engedje, hogy kedvet találjatok annál a férfinál, és küldje vissza veletek a másik testvéreteket, Benjámint is, én pedig, ha megfosztva kell lennem gyermekeimtől, hát legyek megfosztva. Ez egy nagyon különleges mondat, amit mond Jákob, mert ilyet még soha nem mondott. Ő mindig úgy érezte, hogy én meg megfosztott ember vagyok, mert miért nem én vagyok az elsőszülött, és nekem kell az elsőszülöttség, és nekem kell a vagyon, és nekem kell az a nő, és nekem kell a nagyobb nyáj, és én nekem jár, és miért nem kaptam soha eleget? Eddig mindig ez volt a szívébe. Most kezdi látni, mennyi mindent adott az Isten. Mennyi minden kincs meg gazdagság volt. De hogyha el kell veszítsem, akkor ha vissza kell tegyem az Isten kezébe, olyan érdekes ez, ha megfosztva kell legyek a gyermekeimtől, akkor legyek megfosztva. Eljut oda, hogy nem az én hatalmamban van az életem, nem én tudom rendezni, ott kell legyek az Isten kezébe. És olyan érdekes, hogy visszaindulnak az is. Nem azt mondják, hogy hát az a pénz, amit ott visszakerült a zsákunkba, azt tegyünk úgy, mintha mi nem is vettük volna észre, mintha nem történt volna semmi. Most már nem olyan hazug módon akarnak beszélni, mint régen az apukájukkal, hanem viszik a régi pénzt, viszik az új pénzt, még ajándékot is visznek, rögtön kezdik is magyarázni, hogy jaj, de hát nem tudtuk mi, hogy került oda, meg nem akartunk mi meglopni, meg károsítani senkit, most majd őszintén, tisztán, nyíltan akarnak beszélni. És megijednek, amikor József azt mondja, hogy gyertek be az én házamba, üljetek le az én asztalomhoz, ott is félnek, hogy most rájuk fognak támadni. Aztán az is olyan furcsa, hogy leülteti őket sorba az elsőszülöttől a legkisebbig. Hogy még ott se furcsának nézik, hogy honnan tudhatja, hogy kit hova kell ültetni, aztán nagy asztal terít nekik, de Benjáminnak 5-ször akkora ennivalót ad, mint a többinek, hogy legyen kiemelve, de még itt sem ismerteti meg magát. Sőt, megint a további nevelő lépést elkészíti, hogy tegyétek vissza a pénzeket a zsákokba, de a Benjáminébe tegyétek bele azt a ezüst kelyhet is, amiből inni szoktam. Ahogy elindulnak, rögtön a rendőrséget küldi utánuk, hogy na nézzétek csak meg, és olyan felháborodtak a fiúk, hogy hát mi valami rosszat tettünk, most halljunk meg az, aki valami rosszat tett közülünk. És azt mondja, nem kell meghalni senkinek, mondják ezek, csak nézzük át, akinél van az ilyen rabszolgának, a többiek mehetnek haza. És hát nagyon jól tudja a küldött, megbízott, hogy mit kell csinálni, a legidősebbtől kezd, és már a nagyfiúkének át van nézve a zsákja, már csak a kicsié van, már hogy meg is nyugodtak volna, amikor előhúzzák, ott van a pohár, nincs miről beszélni, hiába mentegetnék magukat, meg ott vannak egy próbába, nézi József, hogy mit fognak csinálni, és nem azt mondják, hát a kicsi volt, vigyétek. Mind mennek. Szóval ha az megy rabszolgának, akkor mi is megyünk rabszolgának. Akkor mi is ott leszünk. Nem hagyjuk ott ezt magára, és nem hagyjuk itt, akkor nekünk se érdemes hazamenni. Olyan érdekes lesz, hogy vállalják azt, hogy magukat oda szánják. Mondjuk nem vagytok ti kötelesek, ti mehettek haza, de nem hagyják a kicsit. A legkisebbet, az apuka másik szemefényét. Hanem most már ott vannak odaszánva magukat, és az is olyan érdekes, hogy mondja ott Júda a Józsefnek, mit mondhatnék az én uramnak? Mit szóljunk és mivel igazoljuk magunkat? Isten büntetése utolérte szolgáidat, így mi az én uram szolgái vagyunk, mint mi, mint pedig az, kinek a kezében a poharat megtalálták.
Bevallja a bűneit, hogy nem véletlenül vagyunk itt. Mi megérdemeltük ezt a helyzetet, azért kerültünk oda, ezért te utóla te szolgádat. Az Isten kéri számon a mi bűneinket, nem tudják, hogy József előtt állnak, meg mi lesz ennek a vége, de hogy kijön belőlük az a belső nyomorúság, még az is különleges, amit ott majd Júda mond, hadd maradjak itt egy gyermek helyett a te szolgád, az én uramnak a szolgájául, ez a gyermek pedig hadd menjen haza az ő bátyjaival. Azt mondja Júda, hogy inkább én legyek helyett itt rabszolga, inkább én szenvedjek, és én maradjak, ő megmenjen, és itt szakad el a cérna. Mert tudjátok, itt szokott az Istennél is elszakadni a cérna, amikor azt mondja az ő fia, hogy apukám, én megyek ezek helyett. Megyek ezek helyett a bűnbe, a szenvedésbe, a halálba, a kárhozatra, hogy ne ezeknek kelljen. Bár azok megérdemelnék, bár azok követték el a bűnt, de ne őket büntes, atyám, bocsáss meg nekik, mert nem tudják, mit cselekszenek, és ezt elfogadja az atya. Itt úgy azt mondja, hogy most nem haragszok rá, nem büntetem őket tovább, hanem ezt elfogadja. És ezt elfogadja József is. Eddig már kétszer elvonult sírni, de megmosta az arcát, nem látták, visszajött, és tovább is így kemény. Amikor azt látja, azok a testvérek, amikor olyan könnyedén mondták, hogy megölünk, meg eladunk, azok most önmaga életét odaáldozna az ő kis testvéréért, akkor úgy azt mondja, hogy ez elég. Ezt elfogadom. És akkor kezdi magát megismertetni, sőt olyan érdekes, zavarjatok ki mindenkit, csak ezek maradjanak benn meg én. Ugye az úgy volt velem, ez egy ilyen titok, mint az embernek a megtérése. Csak az Úr tud róla, meg mi tudunk, akik ott álltunk az Úr előtt. Ezt nem látja más, ott kívülről hallják a hangját, hogy azok ott nagyon sírnak benne. Ez egy olyan titkos dolog, amikor úgy összetalálkoztunk az Úrral, és oda szántuk magunkat. Olyan csodálatos, hogy Józsefot kérdezni, hogy él még az én édesapám is, hogy én vagyok az ti testvéretek, a nevelésnek az utolsó szakasza, amikor megismerteti magát, elkezdenek beszélgetni, elmondanak mindent, és még mindig nem ez az utolsó pont, ezeknek a nagyfiúknak haza kell menni. És olyan 15 év után bele kell nézni az apuka szemébe, és el kell mondani, hogy apukám, 15 éve hazudunk neked. Mert nem halt meg a fiat. Mert csak eladtuk rabszolgának, mert él József. Hirtelen nem is tudja az apuka felfogni. Mit beszéltek meg, hogyan, és akkor mutogatják azt a sok mindent, amit küldött, amit adott, amivel hazavár, a szekereket, amivel majd, és akkor kezd felmelegedni a szíve. Ez az út bennem, ezt nem lehet megspórolni. Nekünk sem, nekem sem, meg neked se. Amit még rendezni kell, azt rendezni kell. Oda kellett állni József felé is, és látni, hogy igen, mit tettünk vele, de szembe kell ezzel nézni, hogyan gondolkodtunk, mit tettük, hordjuk ennek a terét, oda kell állni az apuka elé. Nehéz út ez. De nagyon jó utána, amikor le vannak ezek a terhek rakva, és szabadon indulhatunk ezen az új úton. Azt akarja az Úr, hogy nem maradjon semmi olyan szálka, olyan nyomorúság bennünk, olyan bűn, ami utána tudna fertőzni és bántani tovább, hogy megtisztuljon ez a család, olyan legyen, akikkel lehet folytatni az áldásnak az útját. Olyanok legyenek, akin keresztül a megváltást el lehet készíteni a világnak. Olyan legyen az a Júda, akin majd folytatódik az áldás, de olyan legyenek a többi ősatyák is. Isten így akar a mi életünkkel is. Valamit kézbe akar venni, formálni, a nagyot és erőset, a kicsit és a gyengét is, és mindannyiunkkal, hogy olyan eszközök legyünk az ő kezében, akin keresztül tudja folytatni a munkáját, a többi ember életében is. És olyan jól lenne komolyan venni. Isten veled is akar valamit, veled is célja van, és tud és akar is cselekedni a mi életünkön keresztül, meg akar nevelni ehhez, ezt kézbe akar fogni, meg akar formálni, olyan eszközzé tenni, ami már alkalmas őt hordozni, róla bizonyságot tenni. Nem minden eszköz alkalmas rá, csak amit engedjük, hogy olyannak formáljon, Isten nevel, hogy Krisztus hogy lelepleződjön az életünk. Majd József elmondja végén, fiúk, én csináltam ezt veletek. Én raktattam vissza a pénzt, én rakattam bele a poharat, én csináltam mindezt, hogy végre odaérjünk, hogy megismerjetek, hogy megismerjem, mi van a szívetekbe, és megbéküljünk. És néha, hogy az Úr is megállít, hogy sok minden után, tudod, én csináltam ezt veled. Hogy állj már meg, hogy halld már meg a kopogtatásomat, a zörgetésemet, a diótörést az életedbe, hogy végre az összetörjön az a kemény hely, és a szíveddel, az életeddel, a lényegeddel tudjak foglalkozni, hogy a tiéd lehessek, és olyan csodálatos, hogy elmondja József is, hogy az Úrnak az a drága keze,
az, ami foglalkozik velünk, ami készítette a ti megmentéseteket, és hogy vele kell szembesülni. Pál olyan szépen mondja maga megtérését, tetszett az Istennek, hogy kijelentse az ő fiát én bennem. Ez volt. Odaállított engem Jézus elé. Oda kellett borulnom elé, tetszett az Istennek. Van ilyen alkalma az Istennek, amikor azt tetszik neki, hogy odaállítson az ő fia elé, hogy elkezdje és folytassa azt a munkát, hogy oda küldhesse az életünkbe majd az áldásait, az életmentő munkásságát, hogy azt mondja majd a 45. részben a testvéreinek, ne bánkodjatok és ne bosszankodjatok azon, hogy engem ide eladtatok, mert a ti megmaradásotokért küldött ide engem az Isten ti előttetek. Azt mondja magát leleplező József, hogy ne lessetek kétségbe azért, hogy engem ide küldtetek, így készítette az Isten a ti megmentéseteket is. Valahogy így kell nekünk a keresztre nézni is, hogy miattunk értünk és helyettünk, nem elkeseredve, meg összetörve, hanem ott a mi megmentésünk folyt. Azért nekünk ott kell legyen a hálás, aztán az odaszánt szívünk, hogy Uram, ezért akkor én is foglak téged szolgálni, és fogok az utadon járni. Elmondja, igen, azért, József, hogy azért küldött az Isten, hogy megmentsen titeket, ugye Krisztusnak ilyen előképe lett, aki azért jött, azért áldozta magát, hogy mi rajtunk könyörüljön, mi vétkeztünk, a mi bűneinket kellett hordozni, de elhordozta mindazt, hogy rajtunk könyörüljön a megszabadításunkért. És akarja Krisztus leleplezni magát az életünkbe. Én kereslek, én zörgetek, én formálom úgy a dolgokat, én akarom, hogy az enyém légy, hogy összetartozunk, hogy az övé legyünk. És olyan jó, tudjátok, azt írja a Jelenések könyve, hogy amikor majd eljön az Úr, a mennyasszonyért a vőlegény, akkor a tökéletesért, a készért jön. És ezt akarja addig kiformálni az életet. És ezt ki tudja formálni mindannyiunknak az életébe, és bízzátok, hogy minden nap rá magatokat, minden nap kérjétek, engedjétek, hogy vezess, formálj, cselekedj, Uram, az életembe, és amikor jön, akkor készen leszünk. Nem félkészen, nem csalódottan, nem lemaradni fogunk, hanem készen lesz az életünk, mert az Isten meg tudja cselekedni. Azt, hogy mi gyűlöljük a bűnt, hogy mi elforduljunk attól, hogy mi az Istent szolgáljuk, hogy mi hozzávágyjunk, hogy teljesen övé legyen az életünk, el tudja végezni, akar és fog minket nevelni, ahogy azt a családot is nevelte, ahogy azt a mi életünk dióját is össze tudja törni, és nem bánni fogjuk, hogy Uram, miért történtek ezek az életemben, miért kellett azon az úton végigmenni, hanem azt mondja, Isten, rendezzük az életedet, hagyd el a te bűneidet, vedd fel a te szolgálatodat, engedjed, hogy ki teljesedjen a kegyelem az életedben, és mutatni akarja az utat, hogyan tovább, és biztos, hogy úgy lesz, mert ő mondta. Csak várja az engedelmes, odaszánt életünket, így akar terelgetni, nevelni, ítélni és áldani, küszködik velünk, mint egy szerető édesanyja rossz gyermekével. Nem fogsz ilyen maradni, én ezt nem fogom hagyni, én ebből ki foglak szeretni, és cselekedni fogok a te életedbe, de el fogja végezni, és egyszer úgy fog önmaga elé állítani az ő dicsőségébe, és azt akarja, hogy minden nap úgy menj, hogy Uram, minden nap jobb veled. Minden nap többet ismerek, és én akarok még többet veled átélt hívő gyermeked lenni, akit használhatsz, akit szolgálhatsz, akinek örülhetsz, akit beviszel a te örömödbe. És tudjátok, József úgy átél, hogy Isten nem csak felemelt a mélységbe, nem ennyi volt a feladatom, hanem használ az én családom megmentésében. És ott lehet az öröm az ő szívébe, hogy azért kellett ezen az úton menni, azért kellett mindezt átélni, hogy az én az enyémeket oda menthessem az Úrhoz. Hiszem, hogy akar valami hasonlót tenni az Isten a mi életünkbe is. Kérjétek, engedjétek, hogy neveljen, vezessen az Úr, hogy legyünk mindig az ő gyermekei. Amen. Imádkozzunk. Urunk, köszönjük ezeket a régi történeteket, és amit már kisgyerekkorunk óta ismerünk és szeretünk, és talán már mindenki is porcikája, hogy ismerős, és olyan jó, hogy mégis tudsz tanítani, nevelni, formálni ma is bennünket. Ma se véletlen az, ami körülöttünk történik, a nehéz út sem. Pedig ismerjük az igét, hogy sok nyomorúságon keresztül kell nekünk a te országodba bejutni, és a nyomorúságok közepette sokszor elkeseredünk, pedig nem akárhova megyünk, országot felé lépdesünk. Talán sokszor úgy el volt keseredve József is, és nem tudta, hogy egy pillanat alatt fel tudod emelni, munkába tudod állítani, sőt használni fogod a testvéreinek, a lelkének a megmentésében is, meg a testüknek a megmentésében is. Köszönjük, hogy minket csak azért hívtál el,
hogy mi a bűntehertől megszabaduljunk, és gyermekeid legyünk, hanem embereket bíztál ránk. Hogy szeressük őket, hogy imádkozzunk értük, hogy éljünk előttük, hogy bizonyságot tegyünk, hogy valahogy oda szeretgessük őket te hozzád. Ez nem könnyű út. Nem könnyen ment Józsefnek sem azt, amit te rábíztál, de végig kellett neki is menni az úton, és vezetni a szeretteit is, és minket is akarsz végig vezetni a te utadon, és használni a mieink életébe. Hát kérünk, tisztíts meg, vegyél kezedbe, formálj, hogy alkalmas eszközök legyünk. Ne egy alkalmatlan, amikkel nincs mit kezdeni, hanem egy olyan engedelmes, kezedbe odaszánt, aki megteszi mindazt, amit te mondasz nekünk, úgy, ahogy mondod, azzal a tőled kapott lelkülettel. Hát munkálkodj, Urunk, az életünkbe, hogy aztán kézbe foghass, és munkálkodj rajtunk keresztül. És Urunk, sok elveszett van a körülöttünk, a környezetünkbe, akiket nem azt szeretnénk, hogy elvesszenek, hanem hogy hozzád térjenek és éljenek. Könyörülj rajtunk, családunkon, gyülekezetünkön, népünkön, nemzetünkön, ezen az országon, meg ezen a világon, Urunk, amiben annyi háborúság, ellened való lázadás, bűn nyomja az emberek szívét, lelkét, és emberek egyik öli a másikat. Urunk, sok nyomorúság van, de olyan nagy szükségünk van te rád, hogy békíts meg önmagaddal és egymással, hogy rálépjünk arra az útra, arra az iskolára, amelyikbe te akarsz vezetni, tanítani, hogy végül majd a jó célba érkezzünk meg. Hát kegyelmezz meg nekünk, Urunk, folytasd a drága munkádat bennünk és általunk, könyörülj meg rajtunk és a mi szeretteinken, hogy amikor majd nálad megállunk, akkor ne hűtlen szolgáknak mondj bennünket, hanem mi és a mieink ott legyünk, és téged dicsérjünk majd örökké. Őrizd meg az éjszakában, adj békességet, Urunk, hogy vége legyen a háborúnak, hozd az szeretteinket, és még annyi mindent tudnánk kérni, de szeretnénk rád bízni magunkat, legyen meg mindenben a te drága és szent akaratod. Amen. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Az Úr Jézus Krisztus kegyelme, Isten szeretete és szent lelkének közössége legyen és maradjon mindnyájunkkal. Amen. Záró énekünknek, a 477-es éneknek énekeljük el mind a 3 versét. A 477-es ének így kezdődik: Isten szívén megpihenve, forjon szívünk egybe hát.